Gyerekek, körülnézzek, alakul. Tehát úgy gondolom, nem is baj, hogy a Luxemburg Rock'n'Roll játszik, mégis itt vagyunk, mégis alakul a teltház. Miről beszélünk? Jó reggelt kívánok, Ányi óra. Lassan félhomály van, és mint tudjuk, a félhomályban ránk olvasni az elviselőket. Izgatott a zsokra bár. A zsúfolt nézőtét, tegnap hajlak el a vár. Megérkezik Hajdi Baby, és a mikrofon hazajön. És egyre dobban a sok szív. Szép. Nincs valós, a fölfelé is lehajlamos.